Sziasztok! Én Renátó vagyok, és ebben a videóban pedig a Xiaomi G20-as porszívó családját fogom nektek bemutatni. Elmondom, hogy mi a különbség a G20 Lite, a G20 és a G20 Max között, valamint, hogy szerintem melyik kinek ajánlott. Hölgyek és urak, hogyha szoktatok porszívózni, és új root porszívót kerestek, akkor figyeljetek, kezdjünk! Szóval G20 Lite, G20 és G20 Max, ezek közül lehet választani a Xiaomi-nál idén, hogyha root porszívóról van szó. Árban, tudásban és tartozékokban van nyilván eltérés, ebben a videóban megpróbálok nektek segíteni, eligazodni a termékek között. Az ajánlott fogyasztói árak a következőképpen néznek ki. 45 000 forint a G20 Lite, majd egy nagyobb ugrással 85 000 forint a G20, és végül egy kicsit többért 110 000 forintért kínálják a G20 Maxot. A felvételen látható dobozokban kapod meg a termékeket, hogyha megvásárolod őket. Igazából látszik a rajtuk levő grafikákon, hogy a tartozékok terén vannak különbségek, ahogy feljebb megyünk az árban, több tartozék a porszívó mellé. A kicsomagolás és az összeszerelés gyakorlatilag szinte megegyező mindegyiknél, amik eltérnek, azok csak a tartozékok, és arra is ki fogok térni. Nézzük meg őket röviden, hogyha kibontod valamelyik dobozát, először mindig a porszívócsővel fogsz találkozni, majd gyakorlatilag egy tálcán minden a szem előtt van, némi fóliába csomagolva. A G20 Lite-nál van maga a készülék, van egy fali adapter a hozzávaló tiplikkel és csavarokkal, egy kombi részszívófej, az elektromos kefés fej, illetve egy töltő adapter, ami a Lite modellnél 13,5 wattos. A G20 modellnél ugyanezek a tartozékok, annyi a különbség, hogy itt van pluszban egy falra szerelhető tartozéktartó is, valamint egy mini elektromos kefefej, ami a kanapék és a matracok tisztításához lesz hasznos. A töltő ehhez a modellhez nagyobb, 31 watt teljesítményre képes. A G20 Max pedig ennél is több tartozékot tartalmaz, egyrészt a cső mellett van egy hosszabbító gégecső is, amivel például az állatok bundájának tisztítása lesz praktikusabb, valamint itt pluszban van még egy speciális kisállat kefe, ezt ajánlott használni a flexibilis csővel, illetve a Max modellnél egy jóval nagyobb 4 részes fali tartozék konzol a csomag része még. Az összeszerelés rendkívül egyszerű, csak annyi a dolog, hogy a választott fejet össze kell pattintani a csővel, a porszívóval pedig csak bele kell pattintani a csövet, és kész is. Az első használat előtt fel kell tölteni őket teljesen, ez az aksi élettartamát segít majd meghosszabbítani, de azután már használatba is vehetők. Most mutatok egy összefoglalót a tartozékokról. Tehát a G20 Lite-nál a készüléken és a porszívócsövön túl van egy elektromos kefe LED világítással, egy kombi részszívófej, 13,5 wattos töltő, fali adapter és kézikönyv. A G20-nál a készüléken és a porszívócsövön túl van egy elektromos kefe LED világítással, egy mini elektromos kefe, kombi részszívófej, 31 wattos adapter, egy fali adapter és egy kétrészes tartozék tartó konzol, valamint a kézikönyv. A G20 Max-nál pedig a készüléken és a porszívócsövön és a hosszabbító gégecsövön felül van egy elektromos kefe LED világítással, egy mini elektromos kefe, egy speciális kisállatkefe, kombi részszívófej, fali konzol és 31 wattos töltőadapter, valamint egy 4 részes fali tartozék tartó és a kézikönyv. Most pedig kiteszek egy vágóképet a technikai specifikációkról is, így egy lapon láthatjátok az eltéréseket. Ahogy megyünk felfelé a modellek között, úgy növekszik a gépek súlya, illetve a teljesítménye, míg a G20 Lite 18 000, a G20 és a G20 Max 25 000 Pascal szívóhatásra képes, a szívóerő pedig 80, 150 és 180 AV. A portartály méret az szinte megegyező mindegyiknél, az üzemidő viszont nem. Érdekes módon itt a nagyobb modellek picit rövidebb üzemidőre képesek hivatalosan nyilván. A teljesítményük körülbelül kétszer akkora a G20 Lite-hoz képest, szóval nyilván jóval több energiát fogyasztanak, ez érthető, de érdekes, hogy nem raktak beléjük még nagyobb aksikat, csak amiatt, hogy ne fordulhasson elő, hogy a Lite modell tovább bírja egy töltéssel. Ami közös mind a három gépben még, hogy mindegyik remek porszűréssel rendelkezik, a beszívott levegőt megtisztítják, és a szobába úgy engedik vissza a levegőt, hogy a 0,3 mikronnál nagyobb részecskék 99,9%-át megkötik a szűrők, szóval a koszos levegő az biztosan nem fog visszakerülni a lakásba. Na most, hogy láttuk egyben az összes specifikációt, nézzük meg a gépeket egyesével, kezdjük a 45 000 forintos G20 Lite-tal.
A kialakítás a kis árcímkéhez képest nagyon is korrekt, a porszívócső alumínium, még a készülék és a tartozékok minőségi strapabírónak tűnő műanyagokból készülnek, és az összeszerelés is kiváló, hogyha megszorítod, nyomkodod, nem recseg, nem ropog, nem nyekereg sehol sem. A készülék tetején van a fő szűrő, ez egy ilyen könnyű csavaró mozdulattal le is szedhető. A tetején van még egy üzemmód választó gomb, ott lehet választani a normál és a max teljesítmény között. Emögött van 3 fehér LED, ez az akku töltöttségét jelzi. Mögötte van a töltőcsatlakozó, és egyébként itt bent van az aksi is, ez nem cserélhető, egyébként 6 darab 2200 mAh-órás cella van benne. A markolatnál van egy bekapcsoló gomb, ilyen ravasz formában, de nem kell nyomva tartani a porszívózáskor, megnyomásra indul vagy leállítja a porszívót. Középen van a portartály, illetve benne még egy szűrőrendszer. A cső, valamint a tartozékok ilyen sima gombnyomásos és klik módszerrel csatlakoznak le vagy fel. Az elektromos kefefej 25,5 cm széles és gubancolódásmentes technológiát tartalmaz. Ez egyébként nagyjából működik is, de azért néha így is fel tud rá csavarodni hajszál. Van szilikonkefés része és sörtéi is vannak. Az alján van 2 nagy gumikerék, amivel gurul a gép, illetve elől 2 kis műanyag minikerék. Van elől 4 fehér LED is, ezzel egyébként a nagyobb törmelékeket észre lehet venni. Az elején van puha gumi ütköző, így nem sérülnek a bútorok, hogyha véletlenül nekitolnád. A résszívó fej pedig nyilván a szegélyekre vagy a sarkokra lesz jó, van kefés része is, így több mindenre használható, és sima műanyag véggel is használható, felpattintható akár a cső végére, vagy magába a készülékbe, és akkor mondjuk morzsa porszívóként is tud funkcionálni. Mutatom, hogy milyen használni. Hogyha bekapcsoltad, egyből elindul az elektromos kefej, és kezdheted is tologatni. Az irányíthatósága a gépnek remek, nagyon könnyű és extra jól fordul, a használata tényleg gyerekjáték. A kialakítása olyan, hogy a bútorok alá, ágy alá is nagyon könnyen beirányítható, annyira kompakt. A normál szívó teljesítménye az esetek nagy részében elég, kemény padlót egészen jó hatékonysággal tisztítja. A turbo mód akkor javalod, hogyha valami konkrét morzsás vagy törmelékes részt porszívóznál, vagy hogyha szőnyeget porszívóznál. A kemény padlóról a törmeléket nagyon szépen felveszi, alapvetően egy alaptakarításra elég, de mély tisztítást szőnyegeknél azért nem tud. A szőnyegek szálai közül nem tud 100%-ban mindent kiszívni, no meg ugye a hosszú szálú szőnyegekhez nem alkalmas, de arra egyébként egyik sem. A motorizált fejek azok minden porszívóban elakadnak, ahogy a hosszú szálat beszívják, az olyan speciális szőnyegekhez hagyományos fejre van szükség. A hangja egyébként nagyon kellemes, csendes, a zajszintet fél méterre a készüléktől mérem, ennyire lesz ugyanis a fejettől, normál módban és turbo módban is láthatjátok a zajszinteket, szerintem egyáltalán nem zavaró. Hogyha a porszívózással végeztél, akkor a portartályt kell csak üríteni, ami nagyon egyszerű, csak a szemetes fölé rakod, megnyomod a kis gombot, és ki is hullik az összes kosz. Ezután mehet vissza szépen a töltőre, ami ideális esetben a falon lesz, hogyha felfúrod ezt a kis adaptert, ebbe pedig belepattintod a gépet, és már tölt is. A töltési idő egyébként relatíve lassú, a teljes töltéshez 5 órára van szüksége. Üzemidő szempontjából 40 perc üzemidőt ír a gyártó normál és 15 percet turbo üzemmódban, és ahogy teszteltem, ez abszolút reális. Nálunk körülbelül 120 négyzetméter padlófelület van, ennek 95% a parketta vagy kő, és körülbelül 15-20 perc alatt végzek egy porszívózással. A turbo módot csak a szőnyegekre kapcsolom, így egy porszívózás után legtöbbször 2 csík töltöttség maradt még, ami körülbelül 50%-ot jelent, ennyi még simán marad benne. Ez a gép alaptakarításra, hogyha nincsen nagyon szőnyeg a lakásban, akkor tökéletesen elegendő, de mivel nincsen mini kefe mellé, kanapét, matracot nem fogsz tudni vele porszívózni, valamint azért turbo módban sem feltétlen tudja szépen kitakarítani, hogyha mélyebb, sűrűbb szőnyegeid vannak. A karbantartást azt majd a végén mutatom, most lépjünk tovább a G20-ra. A porszívócső itt is alumínium, és a készülék anyaghasználata ugyanúgy
minőségi műanyag, remek összeszereléssel, viszont ez a gép érzésre egy felsőbb szintet képvisel a Litehoz képest, igaz még súlyra is, ugye hát majdnem 1,5 kilóval nehezebb, ami azért érezhető. A készülék tetején egy fényes Xiaomi logó van, és ugyanúgy van rajta 3 fehér LED, ami a töltöttséget jelzi. A készülék hátulján van egy 3 állású kapcsoló, ezek az üzemmódváltók, itt 3 mód van már, Eco, Normál és Turbo. A markolat is hasonló kialakítású, mint a Lite-nál, itt is ravaszos ki- és bekapcsoló gomb van, és szintén nem kell nyomva tartani. A töltő csatlakozót pedig a készülék aljában találjuk, és az aksi is itt van beépítve, sajnos ez sem cserélhető, így üzemidő hosszabbítás nem lehetséges. 7 darab 3000 mAh-órás aksicella van benne egyébként. A portartály kialakítása is nagyon hasonló, mint a Lite-nál, illetve itt az egész szűrőrendszer is a portartályon keresztül érhető el, de azt majd megmutatom a karbantartásnál. A cső és a tartozékok itt is ilyen gombnyomásos és bepattintós módszerrel csatlakoznak, viszont a csatlakozók itt másmilyenek, mint a Lite-nál, nem kompatibilisek egymással. Nézzük is meg a tartozékokat. Az elektromos kefefej hasonló, mint a Lite-nál, egy minimálisan szélesebb 26 centis, valamint jóval vastagabb gumikrekeken gurul, a nagyobb súly miatt volt erre szükség. A 2 mini görgő ezen is megvan. A kefe kialakítása is hasonló, szilikonos és sörtés megoldás. Ennek az elején is van egy gumicsík, ami védi a bútorokat, illetve itt is van LED, de itt egy egész LED sor világít, viszont a kosz észlelhetősége effektíve ugyanolyan. A részszívó fej kialakítása is más egy picit, de a funkció terén ugyanazt tudja. Itt ugye említettem, hogy van egy mini elektromos kefefej is, ez szilikonos kefe megoldással dolgozik, van rajta egy kis csukló is, és ezzel lehet kitakarítani a kanapékat, illetve a matracokat, de akár autókban is hasznos tud lenni. Ez 1500 fordulat per perces tempóval pörög, így hatékonyan ki tudja szedni a port, a hámsejteket vagy a poratkákat a kárpitokból. Ez egy hasznos kis kiegészítő. A G20 is könnyen irányítható, de ez kevésbé fordulékony, és ugye jóval nehezebb is, mint a G20 Lite, de azért így is könnyen lehet vele menni, és egyáltalán nem fárasztó, csak érezni, hogy egy kicsit kevésbé kompakt. Mivel a kialakítása is hasonló, ugyanúgy könnyű vele a bútorok alá bemenni. A szívó teljesítmény itt érezhetően jóval nagyobb, mint a Lite-nál, a fugák közül biztosan jobban ki tudja szedni a koszt, és érezhetően ügyesebben takarít, és hamarabb végezni is a takarítással. Itt ugye 3 mód van, az Eco módban 60 Watt teljesítménnyel megy, a Lite egyébként ennyit tud normál módban, a G20 normál módja 150 wattos teljesítménnyel pörög, míg a max teljesítmény 430 wattos teljesítményt ad le. Ezzel már azért a szőnyegeket is lehet mélytisztítani, max teljesítményen érezhetően kiszedi a szálak közül is a koszt, valamint ez a mód nagyon szépen kihozza a kárpitokból is a finom részecskéket. Erre a gépre már azt tudom mondani, hogy komplett takarítást el lehet végezni vele, akkor is, hogyha több szőnyeged van, hát nincsen feltétlenül szükséged mellé egy hagyományos porszívóra. Itt az ajszint is egy kicsit magasabb, Eco módban, normál módban és turbo módban is mutatom nektek a méréseket. Ez sem nevezhető zajos porszívónak, kellemes a hangja. Porszívózás után a portartály ürítése ugyanúgy kuka fölött egy gomb segítségével történik, és mehet fel a fali tartóra, amiben töltődik is. Mellé lehet tenni a kis tartót is, így a részszívó fej, ugye a mini elektromos kefefej is tárolható a falon, nem kerül semmi a földre szanaszét. Ez a gép egyébként gyorsabban is tölt, a teljesen lemerült aksi 3,5 óra alatt tölthető fel teljesen. Üzemidőben az elektromos fejekkel Eco módban 35, közepes módban 25 és turbo módban 5 perc üzemidőt ígérnek. Ezt a gépet én közepes módban használtam, a szőnyegekre pedig turbo módban. Ugye, amit mondtam, a 120 négyzetméter felporszívózásával kb. Bő 15 perc alatt végzek, és tökéletesen elég volt az üzemidő, egy csík marad benne porszívózás után, szóval egy ekkora lakásra kevés szőnyeggel is elegendő egy töltéssel. Hogyha sok a szőnyeg és nem Eco módban használod, akkor szerintem ilyen 60-70 négyzetméteres lakásra elegendő úgy, hogy teljesen kitakarítsd. Eco módban pedig akár 150 négyzetméterig is simán használható lehet,
de szerintem a normál mód a tökéletes kombináció az üzemidő és a tisztítási teljesítmény között. A turbo mód az nagyon hamar szívja az aksit, de amennyi szőnyeg van itthon, max. 1 perc alatt végzek velük, meg a kanapé tisztítás sem tart tovább 1 percnél, szóval bár szűkösnek tűnhet, az az 5 perc, de hogyha valaki hatékonyan dolgozik vele, akkor simán elég kell, hogy legyen. Én mindent meg tudtam vele csinálni egy feltöltéssel, és egy aksi visszajelző LED mindig maradt a takarítás végére, és még nem csökkent a teljesítménye. És nézzük a Maxot, ami nagyon hasonló, mint a G20, csak egy hangyányit erősebb turbo módban, és több mellé a kiegészítő. A kialakítása szinte teljesen megegyezik a G20-szal, csak fekete színe van, ezzel választották el a sima G20-tól, valamint egy icipicit nehezebb papíron, bár őszintén szólva, kézben fogva nem igazán érzek különbséget a kettő között. Dizájnbeli különbség még, hogy a hátulján a háromállású kapcsoló helyett egy színes kijelző és egy módválasztó gomb van, hát így azért menőbben néz ki. Az aksi is egyébként ugyanúgy 7 cellás, 7x3000 mAh, és igazából a motor is ugyanaz a gépben, csak itt egy kicsit turbo módban nagyobb teljesítményre állították be. De tényleg teljesen megegyezik a kettő gép külsőre, minden ugyanúgy van, a szűrők, a portartály, valamint a ravasz. A kiegészítők bepattintós csatlakozói is egyébként egyformák, szóval igazából a G20 és a G20 Max között cserélgethetők is egymással kompatibilisek. A fő elektromos kefe, a résszívófej és a mini elektromos kefefej is teljesen egy és ugyanaz, mint a G20-nál, csak itt más színösszeállításban. Szóval nézzük az extrákat. A mini kisállat kefét és a flexibilis gégecsövet. Igazából ezt a kettőt egymáshoz találták ki, így csatlakozhatod könnyen a kisállatkefét, a porszívót lerakod a földre, és a flexibilis cső miatt a kisállatokat könnyű vele tisztogatni, de sajnos ennek a hatékonyságát nem tudom nektek levideózni, mivel nincsen kisállatunk, de mutatom, hogy mire gondolt a Xiaomi. Ez a flexi cső egyébként a magasan levő dolgok porszívózására is kiválóan alkalmas, például a kefés részszívó fejjel. Maga a porszívózás része az egy az egyben megegyezik a G20-szal, tök ugyanúgy irányítható, és normál, valamint eco módban ugyanolyan a szívóhatás. Turbo módnál egy minimális szívóerő többlete van, de igazából ez nem oszt, nem szoroz. A zajszint is ugyanúgy hasonló. Csendes gép, jó használni. Az aksi is ugyanúgy 3,5 óra alatt tölthető fel maximumra, mivel ugyanaz az aksi és a töltő is, ahogyan az üzemidő is megegyezik, kópra megegyezik a G20-szal. Annyi a különbség csak, hogy itt a kijelző miatt pontosabban le tudod olvasni a töltöttséget, de ez nem valós időben mutatja, 10%-os lépcsőnként jelzi az aksi töltöttséget. A két gép, mondom, tehát gyakorlatban effektíve megegyezik, szóval a Maxot akkor érdemes választani, hogyha a kisállat kefefej neked fontos lehet. Nézzük meg a gépek karbantartását, ami mind a három gépnél pofon egyszerű. Először is nézzük meg a Lite verziót. A tartály ürítését azt már mutattam, de mi más van még? Például a szűrők karbantartása. A főszűrő a gép tetején lecsavarható, a többit pedig a portartály felől érhetjük el. A portartályt ki kell nyitni, és csak le kell csavarni a szűrőkészletet, és igazából ennyi a történet. Mindegyik szűrő mosható, tiszta víz alatt kell őket átöblíteni, majd kirázni és kitenni száradni minimum 24 órára, hogyha teljesen megszáradtak, visszarakhatók a gépbe. A Xiaomi pótszűrőkészletet is árul, 6 és 12 hónapos csereintervallumot javasolnak, de szerintem, hogyha megfelelő időközönként mosod a szűrőket, amikor már látod, hogy egy kicsit elkezdenek koszolódni, akkor elég ennél ritkábban cserélgetni. Hogyha minden megszáradt, akkor ahogy leszedted őket, ugyanúgy tudod őket visszaszerelni. A portartály belseje nedves mikroszálas ruhával törölgethető el, ahogy a gép és a fejek pedig száraz ruhával. A kefefejre elvileg kevésbé csavarodnak fel a hajak, de azért ez előfordul. Az oldalán van egy gomb, azt megnyomva kinyitható egy kis keret, és így kivehető a kefe, levágható róla a haj, és el lehet törölgetni, és mehet vissza a helyére. És
ennyi az egész karbantartás. A sima G20 és a G20 Max-nál egy picit máshogy van minden, de nagyon hasonló, és a kettő teljesen megegyezik, így a G20 Max-on mutatom most meg. A szűrők itt a portartály felől érhetők el, a gép alján levő kis gombot megnyomva lepattintható a portartály, és itt lehet lecsavarni a szűrőket, amik ugyanúgy moshatók, mint a G20 Lite-nál, hogyha pedig megszáradtak, mehetnek vissza a helyükre, és ugyanúgy érdemes egy-két havonta ezt is elvégezni, hogy ne kelljen bele újat vásárolni. A gép külseje ugyanúgy száraz rongyal törölhető el, a főfejek pedig ugyanolyan módon tisztíthatók, csak itt nem az oldalán, hanem az alján van egy kis gomb, amivel felpattan egy fedlap, ami után kivehető a kefe. A minifej keféjét pedig úgy tudod kivenni, hogy az oldalán egy csavarhúzó vagy egy pénzérme segítségével elfordítod a fedlapot, és csak ki kell húzni, majd hogyha eltörölgetted, ugyanúgy mehet vissza. A kisállat kefén pedig van egy gomb, azt nyomkodva lehet a szőröket leszedni róla, és igazából tényleg ennyire egyszerű, csak használni kell őket, és néha eltörölgetni, levágni a rácsavarodott hajszálakat, valamint tiszta vízzel átöblíteni a szűrőket. Egyébként mindegyik gépen van egy kis QR kódos matrica, azt beolvasva a kézikönyv bármikor előhívható a telefonod segítségével. Nos, nézzük az összegzést. Mind a három porszívó jól használható, de hogyha az ár-érték arányt nézzük, akkor szerintem a sima G20 a legjobb választás 85 000-es áron. A Max verziót azt csak akkor ajánlom, hogyha a grafikus kijelző, a flexibilis gégecső és a kisállat kefefej fontos neked, mert ezeket leszámítva teljesen ugyanazt a gépet kapod, mint a G20-nál, de azért lényeges 35 000-es felárral. A takarítási teljesítmény gyakorlatilag megegyezik a G20-szal. A G20-nál ugyan nincsen kisállat kefe, valamint nem rendelkezik kijelzővel, hanem ledek mutatják az aksi töltöttségét, de a lakás takarításra tökéletesen elegendő, mind kemény padlóra, mind szőnyegekre bátran használható, és nagy területet képes lefedni, hogyha csak nincsen tele a lakásod szőnyeggel, akkor bőven 100 négyzetméter fölött lehet vele takarítani egy töltéssel. Szerintem az emberek 90%-ának ez a teljesítmény és hatótáv bőven elegendő lesz, és a G20 egy kiváló árérték arányú rútporszívó. A G20 Lite az pedig azoknak lesz jó, akik árérzékenyek, nem rendelkeznek szőnyeggel, és csak arra kell nekik egy porszívó, hogy gyorsan előkapják és feltakarítsanak, anélkül, hogy konnektorba kéne dugdosni bármit is. Hogyha nagy takarítást akarnál, akkor ez a gép nem feltétlenül lesz rá alkalmas, mert szönyegeket azt nem nagyon tudja rendesen tisztítani, valamint ugye nincsen kanapéra vagy matracra való fej hozzá, így a kanapét így is úgy is kénytelen leszel egy hagyományos porszívóval tisztítani. Hogyha tényleg csak arra kell, hogy morzsát gyorsan összeszedj vagy végigfutni vele a lakáson, arra viszont kiválóan alkalmas lesz ilyen kiegészítő porszívónak. Az árak pedig 45 000, 85 000 és 110 000 forint. A végszó az, hogy én leginkább a G20-at ajánlom, ez tényleg bárkinek, tökéletesen ki lehet vele porszívózni az otthonod. A G20 Maxot pedig csak is akkor, hogyha a plusz fej és a kijelző számodra fontos lehet. A G20 Lite-ot pedig bárkinek, aki nem komplett takarítást akar, csak egy általános, gyors porszívózásra vágyik. Ti mit gondoltok a Xiaomi porszívókról? Van velük tapasztalatotok? Osszátok meg kommentben. Köszönöm szépen a megtekintést, hogyha tetszett a videó vagy hasznos volt, akkor kérlek nyomjál rá egy lájkot, illetve iratkozz fel a csatornámra, hogyha kíváncsi vagy még hasonló tech tartalmakra. Köszönöm szépen még egyszer, viszlát a következő videóban, ciao.